Pállai József vagyok, a Budai Nagyanta Gimnázium művész tanára. Egy ember barátsága és az ő emlékezete foglalkoztat, hogy közeledünk két dátum felé, két nagyon fontos dátum felé. Az egyik Pünkösd ünnepe, a másik pedig a Nemzeti Összetartozás emléknapja, a trianoni békediktátum aláírásának 100. évfordulója. Egy csodálatos ember, aki rengeteget tett a magyarság összetartozásáért és az igazi áldozatos szeretet hirdetésért. Nem csak tanított minket, hanem gyönyörködtetett és elgondolkodtatott alkotásaival. Ahogy könnyebbek a napjaink és ez az időszak egy kicsit már más, mint az előzők, így talán elfogadnak tőlem egy súlyosabb verset, Jókai Anna Ima Magyarországért című versét, sokan ismerjük. Talán nem baj, hogyha újra együtt olvassuk, illetve együtt hallgatjuk. Jókai Anna Ima Magyarországért. Öreg Isten, Nagy Isten, nézd, hogy élünk itt len, katlamba zárva, csodára várva, csöbörből vödörbe magyarok. Itt élünk, se élve, se halva. Hurrá, vödörben halvan, süthetünk szálkás kis pecsenyét, a friss húst viszi már a fürge menyét, körben a bozótból ragadozók szeme villog, az elhevert csordákon áldozati billog. Csit, csak csendesen nekiálts, mormolt csak. Mormolt az imát. Öreg Isten, Nagy Isten, ha te nem, ki segítsen? Sovány lakomára nohabort kínáltak, s akik ezt megitták, bódultakká váltak. Csak csendesen, ne siránkozz, halkan szólj elkábult hazánkhoz. Öreg Isten, Nagy Isten, érted sóvárog ma minden, akik hortyognak szanaszét, vagy éberen vigyáznak, síkos, savas eső alatt bíz egyformán áznak. Csak csendesen, mind aki lázad, báránybőr jelmezben figyelik a házad. Öreg Isten, Nagy Isten, erősíts a hitben, hogy ami késik, azért el nem múlik, él még a te nyájad, bárha szőre hullik. Csak csendesen, nem használ a lárma, mostoha szülők közt még árvább az árva. Öreg Isten, Nagy Isten, más remény nincsen, mint igazad, kegyelmed, hogy te szabj végül rendet, maradék országnak adj életes kedvet. A lecsonkolt többit gyógyítgasd, ne engedd önnön gyilkosává válni, haza kell találni. Csak csendesen, mert vád alá vesznek, jönnek janicsárék, kerék alá tesznek. Öreg Isten, Nagy Isten, nem hoztak, de vittek. A vaklóra azt hazudták bátor. Súba alatt kupec lett a pásztor, műdalokkal altat nejlon furujája, dagonyáztat minket langyos pocsolyában. Csak csendesen, ne élvezd a táncot, csörgess csak. Csörgesd a battázott láncot. Fájdalomban boldog, régi jó patrónánk, hegyeink elcsorták, eladó a rónánk. Fulladunk a füstben, a folyónkban cián, sorvasztja a lelkünk a ránk tukmát Isten hiány, mértékadó értelmiség minden mérték nélkül, hóhér a halotta cinikusan békül, dúszszobákban álparasztok, a búzát égetik ők nem harasztott. Melós vezér nyűszít, uszít, munkás ember helyben fut, itt hajléktalant rendőr verte, shopping center országszerte, mocskos pénznek nincsen szaga, gasztó rabocs gaz lett maga, és a művész? Búsan kérted, megvették a tehetséget, sirasd őket, ősi anya, zsoldos pénznek sincsen szaga. Csak csendesen, hagyd Krisztust ítélni, végtelen időben mindenkit megtérni. Öreg Isten,
Nagyisten, kit kövessünk, s kit nem? Élelj az eszmében, de a rögeszmét távoztasd, hisztériát üzzel, indulatunk meghajt. A ránk szabott leckét beteljesíthessük, gőgösek se legyünk, kétségbe se essünk. Náci tudat, bolsi tudat, csak állarc, szörnynek egyéb meggyötörtek, lám egymásra törnek. Gonosz század elment, nehéz évek jönnek, melegítsd eszünket, okos és szívünket. Bíztas, hogy a testvérharc megszűnhet, göngyöld e földgolyót, írjad köntösébe, édes hazánkat annak is kellős közepébe. A lapulást, alkuvást váltsa már valódi béke. Annyi gyalázatos koronát őrizd meg számunkra, misztikus koronát. Csak csendesen, akinek füle van, hallja, a látónak látható, hasad az ég alja. Öreg Isten, Nagy Isten, mit akarjunk, s mit nem? Törvényed vezessen, hogy e kis nép oda ne vesszen, át ne lyukadjon helyünkön a térkép, ki ne radírozzon a világi lét végkép. Serkest fel szolgád, a magyarok istenét, kend meg könnyedtől elhomályott szemét. Küld le a magasból újra el véres-veres földre, tarts köztünk szellemét most és mindörökre. A születés előtt túl hosszú volt az advent, hiszen az életünk hova tovább ráment. Mielőtt nem késő, te mondd ki az ámen.